Dél-Afrika után pedig elutaztunk Argentínába, de megint nem mi utaztunk, hanem ide utaztattunk. Na mindegy, ebben ne bonyolódjunk bele. Sophie jött el hozzánk, ugye Fanninak a társaságában, Fanni szintén cserediák, program keretein belül volt kint, és most visszajött a cserediák. Na meséljetek egy picit, milyen volt, amikor Sophie ide érkezett hozzád, hogy vártátok őt a reptéren, repülővel jött, gondolom. Igen, ugye december 8-án indult Argentinából, majd december 9-én ért ide, délután körül, és emlékszem, én nagyon izgatott voltam már előtte egy héttel, hogy jönni fog, és mégis mennyire fog megváltozni az életem, mert azért teljesen más visszafogadni valakit, mint elmenni valahová, amikor ugye nekem nem voltak kötelességeim, csak ugye beilleszkedni az ő életükbe, és most ugye ez fordítva kell neki, de én nagyon élvezem, és nagyon jó, hogy kaptam egy testvért, egy velem szinte egyidős testvért, és szerintem sokkal könnyebb neki, mint nekem volt, mivel már ismerjük egymást. Ugye 2 hónapot már együtt töltöttünk Argentinában, úgyhogy azt gondolom, hogy most könnyebb, és hát én nagyon élvezem megmutatni neki a magyar szokásokat, a magyar látványosságokat, az érdekességekről mesélni, illetve az, hogy még ugyanúgy keveredik a kicsit az argentin dolgok, amit én tanultam ott, vagy amit ő hoz, a magyar dolgokkal. Igen, hát akkor szerintem hallgassuk meg Sophie véleményét is, hogy milyen volt, amikor megérkezett Magyarországra. Now they ask how do you feel when you arrived to Hungary? What did you feel in the airport when you met with us? I'm very happy because I can see again. Now I'm very happy because my family is very kind with me and I'm happy. Szóval nagyon boldog volt, amikor megérkezett, hogy újra találkozhattunk, és a családunk kedves, szereti, és hogy boldog most itt Magyarországon. Mi mindent csináltatok eddig? Miket mutattál meg neki Nyíregyházából? Mik voltak eddig a közös programok, amiket csináltatok? Amikor megérkezett, akkor utána nekem sajnos mennem kellett iskolába, de a családom és ő ugye elutaztak Lengyelországba kicsit kimozdulni. Aztán utána jött velem iskolába az utolsó héten, mivel akkor nagyon sok karácsonyi program volt, én felléptem a Kossuth téren, énekeltem 2-szer, úgyhogy ezt élvezte ugye meghallgatni, meg ugye ez új volt neki, Argentinában nincsen ilyen karácsonyi vásár. Aztán pedig a karácsony az ugyanúgy családi hangulatban telt, mint eddig, majd szilveszterkor mentünk el Visegrádra, megnéztük a Dunakanyart, ott túráztunk az év utolsó napján, és még Pesten is voltunk, és megmutattuk neki a nevezetességeket. Akkor mindent bejártatok tulajdonképpen. Elég nagy túra volt, azt hittem, hogy ilyen megye környékén maradtatok, de akkor majdnem fél Magyarországnak a nevezetességét megpróbáltátok bele sűríteni itt. És ugye mindez szilveszterkor, mennyivel másabb a magyar szilveszter, mint az argentin? Can you tell us about the difference between the Argentinian New Year's Eve and the Hungarian New Year's Eve? In Argentina we meet with the same family. At the night we meet the dinner together and spend the time and at 12 o'clock in the night we said New Year and then we spend all the night in this place where you meet with music and then the adults go to a party. Igen, szóval az egész család, az egész rokonság találkozik a házukban. Épp tegnap mutatott nekem egy Instagram képet, hogy 68-an voltak náluk szilveszterkor. Azt a mindenit! I just said 68 people in your house. Yes. És utána ugye együtt hát vacsoráznak, igen, de ez általában úgy zajlik, hogy mindenki visz kaját, meg ugye saját tányért, meg evőeszközt, hogy a háziasszonynak ne kelljen mosogatni, és ugye így könnyebb, hogy megkönnyítsék a dolgot. Ezt be fogjuk vezetni mi is. Vannak dolgok, amiket érdemes átvenni. Igen. Aztán pedig utána ugye van külön a tinédzsereknek parti, meg ugye a szülőknek is van külön, tehát hogy ők nem együtt buliznak, mint itt Magyarországon. Meddig marad még Sophie veled? Február 16-án megy majd haza. Akkor még most elég sok program belefér. Még a Valentin nap az itt lesz. Igen. Csak nagyon gyorsan annyit, hogy ugye amikor te kint voltál, akkor volt egy spontán tangó élményed. Sophie-nak tanítottál magyar néptáncot?
Nem, mi néztünk, újévi koncerten voltunk tegnap előtt, és akkor ugye néztünk. Elsőjén. Igen, elsőjén, igen, és akkor néztünk, de lehet, hogy majd fogok tanítani, mert én amúgy egyébként néptáncoltam, úgyhogy benne van a paklimán, hogy megmutatom. Nagyon helyes. És hogyha megtanultátok az alaplépéseket, akkor visszajöttök, és eltáncoljátok nekünk közösen. Mit szóltak jó. ehhez? Jó. Okay. Jó. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek. Reméljük, hogy Szofi is jól érezte magát, aztán te meg gondolom mész majd máskor is hozzájuk. Hát remélem. She just said maybe I will return to Argentina to your house once yeah. time. Of course. Igen. Szeretnék, igen. Jó lenne, nagyon kíváncsi vagyok, hogy a karácsonyot milyen nyáron, mert számomra ez hihetetlen elképzelni, hogy melegbe fürdenek a medencébe, és salátát esznek, amíg mi itthon töltött káposztát eszünk kandalló mellett, szóval erre nagyon kíváncsi vagyok egyszer. Na hát nagyon reméljük, szívből reméljük, hogy megadatik a lehetőség, és el tudsz hozzájuk látogatni. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek hozzánk.